Oké, szia, szeretettel köszöntelek! Miket fogunk ma csinálni? Válaszolok kérdésekre. Először is nézzük meg egy gyakorlatot arra, hogy milyen könnyű és egyszerű, mikor az egészségünket akarjuk megváltoztatni. Ugye? Mert a materialista világból lettünk fölnevelve, és most át kell, hogy programozzuk a gyönyörű szép elménket a lélek szemszögéből. És a lélek szemszögéből megváltoztatni az egészségünket könnyű és egyszerű. Szóval úgy képzeld el, ez az univerzum. Az univerzum apró szemcsékből áll össze. Mikor itt nézed a levegőt is, az nem üres az a levegő, hanem tele van apró szemcsékkel. A testünk, ez az emberi test, ez nem szilárd, csak mi így látjuk ezzel az emberi szemmel. Az emberi test is apró szemcsékből áll össze, annyira sűrűn vannak, és annyira alacsony frekvencián zizegnek, hogy úgy tűnik ennek az emberi szemnek, hogy szilárd, de ez nem szilárd, hanem apró szemcsékből áll össze az egész testünk. Oké. Ugye tudjuk, hogy minden csak energia, szóval a szemcsék is csak energia. Vagy negatív energia, ragacsos energia, igaz? Vagy pozitív energia, ami pedig folyékony energia. A betegség az negatív energia, betegség. Oké? És az egészség az pedig pozitív energia. Pozitív energia. Mit kell csinálnod ahhoz, hogy megjavítsd az egészségedet? Semmi más nem kell hozzá csinálni, csak ezeket a negatív energiákat, ezeket a negatív szemcséket kell kivinned magadból, és magadhoz vonzani a pozitív szemcséket, a pozitív energiákat. És hogyan csinálod ezt? Hogyan tudod te létrehozni ezeket a szemcséket, hogy ezek kimenjenek és bejöjjenek a testedbe? Föl kell töltened magad pozitív gondolatokkal. Mikor föltöltöd magad pozitív gondolatokkal 24 órán keresztül, az azt jelenti, hogy pozitív energiával fogod föltölteni magad, ezekkel a pozitív szemcsékkel fogod föltölteni magad. Ezt egy másikban még nézzük át ezt, hogy a lélek az emberkét hogyan irányítja. De most a szemcsékre akarok fókuszálni. Szóval te beteg vagy, csak ki kell cserélned a szemcséket magadba. A betegség a negatív szemcse, az egészség a pozitív szemcse. Hogy cseréljük ezt ki? Föl kell töltened magad szeretettel, föl kell töltened magad pozitív gondolatokkal. 24 órán keresztül mindenre csak a pozitívot akarod gondolni, szeretettel töltöd föl magad. Ugye mindent, amit gondolunk, vagy negatív, vagy pozitív, az összes gondolatodat át akarod állítani pozitívra. És annyira föltöltöd magad szeretettel, hogy amíg negatívak vannak benned, az nem tud benned maradni, mert úgy képzeld el, mikor a pohárba töltöd fel a vizet, és kijön minden, ami negatív van, az itt van a tetején, és annyira föltöltöd magad a pozitívval, hogy azok a negatív dolgok automatikusan kimennek belőled. De ugye ez nem elég, hogy megcsinálod magadnak egyszer, ez 24 órán keresztül kell, hogy csináld mindig. Ugye az univerzumban nincsen idő, minden most történik. Szóval most föltöltöm magam pozitív gondolatokkal, ami negatív van bennem, az kifolyik, és ezt folyamatosan csinálom 24 órán keresztül állandóan. És így tudod a szemcséget nagyon könnyen megváltoztatni, hogy kimegy belőled, kifolyik belőled, mivel annyi pozitívat töltesz föl magadban, hogy a negatívnak nincsen lehetősége, automatikusan kimegy belőle, semmit nem kell csinálnunk a negatív dolgokkal. Oké, hogy töltjük föl magunkat ezekkel a pozitív gondolatokkal? Oké, pozitív gondolatok. Ugye, és ehhez kell, hogy megtanuljuk. Az ego, ugye az a része az elménknek, aki negatív gondolatok formájában beszél a fejünkbe, gondját kell, hogy viseljük, hogy a negatív gondolatok 100%-osan kimenjen belőlünk. A leckék. Ugye nagyon sok leckét választunk ki, mielőtt leszületünk ide. Azokat el kell kezdened megtanulni, mert ugye mindenben, amiben nehézséged van az életben, azok negatív dolgok, negatív energia, negatív szemcsék. Mikor megtanulod azokat a leckéket, hogyan tanulod meg szeretettel, kedvesen? És mit csinálsz olyankor? Viszed be magadba a pozitív dolgokat. És ugye megtanultad a leckédet, az a negatív nehézség már nem jelenik, már nincs az életedben, ami azt jelenti, hogy megint kiment belőled a negatív dolog, ugye minden csak energia. Negatív vagy pozitív, már megint kiment belőled valami negatív. A trauma.
azok a negatív események, amik történtek velünk, és nem dolgozzuk föl őket, hanem úgy vagyunk velük, hogy oké, már elmúlt, érjük pozitívan az életet, nem. Azokat föl kell, hogy dolgozd, mert azok is negatív szemcsék, negatív energiák benne a testedben, és mikor megtanulod földolgozni ezeket a traumákat, megint föltöltöd magad pozitív energiával, pozitív szemcsével, és megint kimegy belőled a negatív energia. Ezekkel a dolgok, mikor elkezded megvalósítani az álmaidat, megint elkezded azt csinálni, amit szeretsz. Mit csinálsz? Hát megint töltöd föl magad pozitív energiával, pozitív szemcsével. Mikor azt csináljuk, amit szeretünk, boldogok vagyunk, igaz? Megint viszed be magadnak a pozitív dolgokat, és ezekkel az összes dolgokkal, amit megtanulsz, így fogod tudni átprogramozni az elmédet 24 órán keresztül, hogy pozitívan gondolkodsz, a pozitív szemcsék mennek be, a pozitív energia megy be hozzád, és ugye a negatív meg automatikusan kimegy belőle, semmit nem kell csinálnod. És ugye, mivel már nem lesznek negatív gondolatok, nem fog több negatív dolog bemenni a testedbe, ezért leszel állandóan makkegészséges. És ez ennyire könnyű és egyszerű. Ugye azért telik ez nekünk időbe, hogy ezt megtanuljuk, mert át kell programozni az elménket. Ugyanis nem így lettünk fölnevelve, és ugye sok éven keresztül tettük be magunkba azt a programot, amit most ki akarunk törölni, és ezt az újat akarjuk betenni. És mikor átprogramoztad teljesen az elmédet, utána azt fogod mondani, hogy ez nagyon egyszerű, ez nagyon könnyű. Oké, menjünk át a következőre. Szóval ezért iratkozol föl hozzám, hogy tanulj velem a School platformán, hogy megtanuld ezeket a gyönyörű szép dolgokat. Menjünk át a következő kérdésre. Valaki azt kérdezte, hogy mit jelent az, hogy fedezzem fel magam. Nézzük meg. Ez azt jelenti, hogy meg akarod ismerni magad, és ugye ilyenkor azt mondjuk, de hát én ismerem magam, de nem ismerjük magunkat, ugye, mert azt hisszük, hogy azok vagyunk, aminek föl lettünk nevelve, hogy a szülő fölnevelt, hogy viselkedjünk, hogy mit tanuljunk, mit csináljunk, stb. Stb. És ugye amikor elkezdünk fölébredni a lelkünkre, akkor ugye megkérdőjelezünk mindent, hogy ki vagyok én, hát nézzük meg, hogy tudod felfedezni magad. Szóval fel akarod írni, hogy szeretem, nem szeretem. Oké, és ide pedig csinálj egy listát magadnak, hogy például munka, mi az, amit szeretsz, mi az, amit nem szeretsz. Hobbi, sport, szabadidő, oké, a gondolataim. Milyen gondolatokat szeretek, milyen gondolatokat nem szereted. Nagyon sok mindent föl fogsz fedezni, ha egy héten keresztül csak írd le a gondolataidat, de ne gondolkozz rajta, hogy mit írsz, hanem csak minden, ami bejön a fejedbe, csak írd le. Hát nagyon fogsz csodálkozni rajta, hogy azt fogod mondani, hogy honnan a szöszömből jönnek ezek a gondolatok, én nem kértem ezeket. És ugye utána megismered a gondolataidat, utána meg tudod változtatni a gondolataidat. Oké, miben hiszel? Miben hiszel? A céljaid, stb. Egy csomó listát, ami eszedbe jut, írd le ide. És így fogod tudni elkezdeni fölfedezni magad. És mikor csinálod ezt a listát, hogy mit szeretek, nem szeretek, ne foglalkozz a világgal, hogy ez lehetséges, vagy nem lehetséges, vagy ki mit mond, vagy ki mit gondol, nem. Te mi az, amit szeretsz. Így kezded el fölfedezni magad, és ugye amikor elkezded fölfedezni, hogy hű, én ezt tényleg szeretném csinálni, én ezt tényleg meg akarom tanulni, nem érdekel, hogy mit mondanak róla, stb. Ugye elkezdesz abba az irányba haladni, aki vagy, és elkezded átformálni magad, elkezdesz majd más személyiség lenni, mert elkezded azokat a dolgokat csinálni, amiket tényleg te szeretsz, és fölfedeztük magunkat. Oké, menjünk át a következőre. Azt kérdezte valaki, hogy miért tanítom, hogy hogyan legyünk gazdagok, és hogy visszaszerezzük az egészségünket, hogy miért tanítom ezt egybe, mikor ez teljesen különböző téma. Nem különböző téma, ezek összetartoznak. Ugyanis, mikor azon dolgozol, mikor azt csinálsz, amit szeretsz, akkor gazdag leszel, igaz? Nem is kell a pénzre gondolnod, mert az már végeredménye lesz, mikor csinálod folyamatosan, amit szeretsz a céljaidnak, hogyha például egy üzletről van szó, persze, hogy meggazdagszol. Plusz, mikor azt csinálod, amit szeretsz, te soha az életben nem leszel többet beteg. És ugye most néztük meg, hogy miért nem leszel soha beteg. Mivel azt csinálod, amit szeretsz, ugye nagyon sokat dolgozunk, nagyon sok órát dolgozunk az életünk során, egyfolytában töltöd föl magad pozitív energiával. Ezért nem leszel soha beteg, mikor azon dolgozol,
amit szeretsz. És ugye itt már látjuk, hogy ahhoz, hogy meggyógyítsd a betegségedet, hogy kimenjenek belőled azok az energiák, olyan fontos, hogy azt csináljuk, amit szeretünk. Igen, ezt is már megnéztük, hogy már minden csak ugye energia, a betegség is csak energia. Mindig ezt kell, mindig magyarázd el szépen az elméd, a szívedből az elmédnek, hogy édesem, minden csak energia, a betegség is csak energia, a betegség csak egy negatív energia, semmi más nem kell csinálnom, mint pozitív energiákat kell mindig magamba vinni, hogy az elméd elkezdje megszokni, hogy ez könnyű, hogy ez nem nehéz. Ugye, mert nem tudjuk egy nap alatt átprogramozni az elménket. Igen, azt írtam még ide. Miért akarod limitálni magad, hogy csak egy valamit hozol létre magadnak, mikor arra születtünk, hogy mindent megteremtsünk magunknak. Szóval nem limitáld magad. Mi nem lehetünk gazdagok is, meg egészségesek is. Plusz még azt is csináljuk, amit szeretünk. Szóval ne akarj keveset, akarj mindent, megérdemled, erre születtél. Igen, szóval, és ugye mindenkinek szabad választása van. Szóval vagy azt döntöd el, hogy én nem tanulok semmit, és én itt maradok, ahol vagyok, és élem így tovább az életemet, vagy pedig eldöntöd, hogy igenis, hogy én megtanulom ezeket a gyönyörű szép dolgokat, és igenis, hogy megváltoztatom az életemet. Minden léleknek szabad választása van, hogy azt csinál, amit akarsz, szóval te döntöd el, hogy mit akarsz. Oké, erről ennyit, és akkor most nézzünk meg még valamit, hogy valaki azt kérdezte, hogy hallom az interneten, hogy minden lehetséges. Miért nem értem? El tudnád magyarázni nekem? Oké. Ez tényleg igaz, hogy minden lehetséges. Megint ugye át kell programoznunk az elménket, mert úgy lettünk fölnevelve, hogy ez könnyű, ez nehéz, ezt ő meg tudja csinálni, de te nem tudod megcsinálni, nem. Mindenki mindent meg tud teremteni. Oké, és pedig ezt így képzeld el, hogy ugye ezek vagyunk mi lelkek, és amire fókuszálsz, fókusz. Szóval, hogy könnyű legyen megértened, hogy megint ugye át akarjuk programozni az elménket, hogy ez a gyönyörű, szép, logikus elme, ez a logikus dolgokat érti csak meg. Szóval el akarjuk magyarázni neki, hogy minden lehetséges. Miért? Ez a fizikai világ. Szóval mi lelkek vagyunk, fönt vagyunk az univerzumban, eldöntjük, hogy leszületünk ide. Szóval ezt úgy képzeld el, hogy a lelkedet szedd ki ebből az emberi testből. Ez vagy te, mint lélek. Én, mint lélek, amire gondolok, amire fókuszálok, ez az emberi bábú azt fogja tapasztalni a fizikai világban. És ezt csinálhatod te magadnak, hogy így fölemeled ki a kezedet, és mondod magadnak, hogy ez vagyok én, lélek vagyok. Nincsen testem, hanem elmém van. Én, mint lélek, elmém van. Mindent energia vagyok, semmi más. Hogy teremtek meg mindent az univerzumban? A gondolataimmal. Mindent meg tudok teremteni. A gondolataimmal beszélgetek másokkal. A gondolataimmal teremtek meg mindent. Az univerzumban, mikor vagyunk, bármit, amit gondolsz, az abban a pillanatban ott van előtted. Így működik az univerzum. Ezért van ekkora varázsereje a gondolatainknak. Mert így működünk, így működik az univerzum. Oké. Amire én gondolok, mint lélek, ez az emberi bábú azt fogja tapasztalni. Ha én negatív dolgokra gondolok, az a bábú negatív dolgokat fog tapasztalni az életben. Mindenem, ami van az élet, mindent, ami ez a bábú tapasztal az életben, ebben a pillanatban, azt én hoztam létre, mint lélek a gondolataimmal, és azért tapasztalja így az életet ez az emberi bábú. Ha én azt akarom, hogy ez az emberi bábunak jó élete legyen, csak annyi a dolgom, hogy meg kell változtatnom a gondolataimat. És mikor ugye megváltoztatom a gondolataimat, akkor az érzéseim is megváltoznak. Ha negatív gondolatokat viszel be magadba, rosszul fogod érezni magad. Ha gyönyörű, szép, pozitív gondolatokat viszek be a gondolataimmal, akkor úgy fogom érezni magam, jól fogom érezni magam, pozitívan fogom érezni magam. Ez az emberi bábú, akkor pozitívan fogja érezni magát. Szóval amit én elképzelek, mint lélek, ez az emberi bábú azt fogja tapasztalni a fizikai világban egy kicsi időeltolódással. Ugyanis én, mint lélek az univerzumban, bármit, amit kigondolok, gondol, fókuszálok. Mikor a fejünk jár valamin, ugye több óra hosszán keresztül rágjuk magunkat valamin, akkor azzal azt csinálom, hogy arra fókuszálok, arra gondolok, ami azt jelenti, hogy ez az emberi testecske azt fogja tapasztalni a fizikai világban.
egy pici időeltolódással. Miért? Azért, mert az univerzumban, mikor gondolunk valamit, abban a pillanatban megjelenik ott. De hogy az univerzumban kijöjjön ide a fizikai világba, az egy kicsi időeltolódás kell. Szóval ez, amit most tapasztalsz a fizikai világban ebben a pillanatban, azok egy múltbeli gondolataid, nem tudjuk, hogy mennyi idő, 2-3 hónappal ezelőtti gondolataid. Szóval ezért van az, hogy mikor te megváltoztatod magad pozitívra, neked tartanod kell ezt a pozitív szintet 24 órán keresztül, mert ugye beletelik egy kis időbe, hogy itt mutatkozzon a fizikai világban. Azért jó, mikor csinálod ezt a gyakorlatot, hogy elszakadsz, hogy amit én, mint lélek gondolok, ez a bábú azt fogja tapasztalni, mert így elszakadsz, nem fogsz annyira ragaszkodni, hogy én ez az ember vagyok, és jobban el tudod kezdeni irányítani, hogy milyen tapasztalatokat szerezzen az az ember. Oké, szóval mikor arra fókuszálsz, hogy beteg vagy, és mondjuk tényleg beteg vagy, mi lesz? Még rosszabbul leszel, igaz? Egyfolytában arra fókuszálsz. Mikor arra fókuszálsz, hogy nincs elég pénzem, hogy honnan szerezzek elég pénzt, erre fókuszálsz. Ez az emberke azt fogja tapasztalni a fizikai világban, mert én csinálom, hogy azt tapasztalja. Én irányítom ezt a babát. Oké, most beszéljünk pozitív dolgokra. Szóval, mikor elkezded mondani, hogy egészséges vagyok, egészség, most. Ugye az univerzumban nincsen idő, minden ebben a pillanatban történik. Szóval mostantól kezdve te beteg vagy, mostantól kezdve egészséges vagyok, és 24 órán keresztül erre gondolok, hogy én makkegészséges vagyok. És ugye gondolni, érezni, és hinni kell benne. Szóval te hiába gondolod azt, hogy egészséges vagy, közben meg abban hiszel, hogy beteg vagy. Össze kell hoznod mind a 3 dolgot. Hogy csinálod? Ugye már néztük egy pár edzésen a gondolatokat, hogy vigyél be új programokat, új gyönyörű szép mondatokat a fejedbe, hogy utána elkezd így érezni magad, ugye mivel a testünknek nincs más lehetősége. Amit gondolunk egyfolytába, a test elkezdi követni, és ugyan amikor elkezded gondolni és érezni, hogy hát persze, hogy egészséges vagyok, akkor már elkezdesz hinni benne. És mivel, hogy tudod, hogy működik az univerzum, ezért még könnyebb hinned benne, mert tudod, hogy így kell csinálni. Szóval egészséges vagyok most, de 24 órán keresztül mondod, hogy egészséges vagyok most. Oké, gazdag vagyok. Nem kell, hogy kevés pénzből éljünk. Miért kell? A legkönnyebb dolog létrehozni, hogy sok pénzed legyen. Aki szokta nézni az interneten, az Instagramot is, hogy hányan csinálnak munkát, hogy segítenek másoknak, és hogy mindenki pénzt küld nekik, nézd azokat a videókat, mert abból a videóból meg tudod tanítani az elmédet, hogy az univerzum pénzt küldjön nekünk bárhonnan. Ez a legegyszerűbb dolog a világon. Nagyon sok pénz van a világon. Megint, ugye át kell programoznunk az elménket. Akárhányszor kétséged van, elmagyarázod magadnak, hogy édesem, nagyon sok pénz van a világon. Én csak elkezdek gondolni rá, érezni és hinni. Gyerünk, pénz jöhet hozzám mindenhonnan. Ne limitáld a gondolataidat, hogy csak a munkából kaphatsz pénzt, vagy csak innen, vagy csak amonnan. Engedd, hogy bárhonnan bejöjjön a pénz. Hadd nézzem meg, nem felejtettem el valamit. Igen, és itt még az energiát akarom csak hozzá elmondani, vagy ide rajzolom bele. Oké. Szóval az univerzum ugye nem ismeri a szavakat. Az univerzumban ez nem létezik, hogy beszéd. Ez csak itt létezik, itt a Földön. Az univerzum mindent az energiával csinál, mindent azzal hoz létre. Oké. Hogyan tudod te megteremteni az energiádat, ugye? Mert hiába mondod, hogy egészséges vagyok, ha nem érzed és nem hiszed. Szóval újra programozod a gyönyörű szép elmédet, egy csomó pozitív gondolatot viszel be 24 órán keresztül a fejedbe. Igen, pozitív gondolatokat mindenfelől, a leckéket is mikor tanulod, ugye tudod, hogy azok is pozitív energiák, viszed be magadba. Fölépíted magadban ezt a pozitív energiát, 24 órán keresztül pozitívan gondolkodsz, közben tanulod a leckék, földolgozod a traumákat, tanulod az egót, stb. Dolgozol a céljaidon, ezek mind pozitív energiák. Fölépítetted magadban 24 órán keresztül. Azt se tudod, mi az a negatív, sose gondolsz rá, csak pozitív dolgokra gondolsz. Ezt sugárzott ki magadból. Ez a megrendelésed az univerzumban. Az univerzum csak ezt tudja leolvasni, az energiádat.
És mit ad vissza az univerzum? Amit kisugárzol magadból, azt küldi neked vissza. Szóval, amikor negatív dolgokra fókuszálsz, negatív energiát hozol létre magadban, negatív energiát sugárzol ki magadban, az univerzum mindent megad nekünk. Negatív energiát sugárzol ki, negatív energiát kapsz vissza, negatív élményeket kapsz vissza, te kérted az energiáddal. Úgyhogy mit kell csinálni? A pozitív energiát. És ez, mikor csinálod ezt a gyakorlatot, hogy elszakadsz ettől az emberi testtől, és elmagyarázod magadnak, hogy ez, amit gondol, mint lélek, ez a bábú azt fogja tapasztalni, megkönnyíted, hogy megértsd, hogy így kell fölépíteni az energiát. Pozitív gondolatok, meg a lecke, meg az ego, minden azok ugye nem csak egy dolog, szóval nagyon sok mindent csinálunk egyszerre, nagyon sok mindent tanulunk. Oké, és nincs több kérdésem. Ha bármi kérdésed van, nyugodtan megírhatod nekem e-mailbe, és utána összeállítok egy edzést, és válaszolok rá. Aki többet szeretne tanulni velem, az tudja, hogy megtalál a School platformán, hogy megtanuld ezeket a gyönyörű szép pozitív dolgokat, hogy átprogramozzuk az elménket, hogy elkezdjünk élni egy könnyű és pozitív életet, igaz? Mert a nehezet már ismerjük, abból már elegünk van. Nagyon szépen köszönöm. Szia, látjuk egymást következő alkalommal.